Telje. Tedd le, Alma. Tedd le, Alma. Jó. Na most nagyot dobjál neki. Dobjál neki egy nagyot. Ez az. Be. Most hova? Megvan a labda, oda néz. Nagyon jó. Igen. Akkor mit kell neki mondani? Telje. Mit? Telje. Tedd le. Alma, tedd le. Letette, nézd csak. Na most nagyot dobjál neki. Dobj egy nagyot. Nagyot. Jaj, Nagyot. Ez az. Megvan a labda. oda. Oda dobtad, igen. Kérem. Akkor mit kell neki mondani? Telje. Tedd le, ügyes vagy. Na, mondjuk neki együtt. Alma, tedd le a labdát. Telje. Tedd le, Alma. Telje. Alma, tedd le, letette. Nagyon jó. Most akkor megint eldobjuk neki. Messzire dobd. Hopp, hopp, hol a labda? Kérem. Na, akkor mit kell neki mondani? Telje. Alma, ülj le. Ülj le, Ülje. ülj le, és tedd le a labdát. Oda. Letette. Oda. Na majd, ha eldobod neki, akkor oda megy. Dobj egy nagyot. Nem is dobod el neki. Viccelő. Elvette. Enyém. Tiéd, igen. Akkor kérd vissza tőle. Elmentaj. Kérd vissza tőle. Kérem. Leteszi? Nem. Miért nem teszi le? Azt kell neki mondani, hogy tedd le. Telje. Letett.